Wittner Mária 1956 közkatonája, hőse hajszálhíján elesett a harcokban. 1958-ban elítélték. Szabadulása óta nem rejti véka alá véleményét a kommunizmusról, azokról, akik elítélték. Ez év februárjában a kommunizmus áldozatainak napján a parlamentben elmondott beszéde igencsak felborzolta a kedélyeket. Megilletődve állok a Magyar Országházban, ahol történelmünk kimagasló személyiségei a magyar nép javára alkottak törvényeket, mint Tisza István, Kleber Bruno, Hóman Bálint. De itt alkottak törvényeket egy hamis eszme nevében is, mely egy jobb sorsra érdemes magyar nemzet elvesztésén munkálkodott. Ma a kommunizmus áldozatainak emléknapján megidézem az áldozatokat, az élőket, a holtakat, hogy együtt vádoljuk a szocialista köntösbe bújt hóhérainkat. Vádoljuk őket, mert a lenini utat igyekezettel honfitársaink csontjaival követték ki. A világ legdrágább, legfájdalmasabb útja volt ez. A továbbhaladásuk tétje milliónyi emberélet. Vádoljuk őket, mert nemzetünk kiváló polgárait küldték Vitófára, és gyalázták meg még holtukban is. Vádoljuk őket a gulágon embertelen körülmények között elpusztult honfitársaim nevében. Vádoljuk az otthonuktól megfosztott és kitelepített polgárok nevében, kiknek kiszemelt otthonukba betelepedtek, elrabolva egy életmunkáját. Vádoljuk a Recski haláltábor megkínzott, megalázott rabjainak nevében. Vádoljuk a munkaszolgálatosok nevében. Vádoljuk a 298-as parcella halottai nevében, az ABH erőszak szervezetük által fogvatartott, megkínzott és agyonvert emberek nevében. Vádoljuk a 6 millió meg nem született magyar gyermek nevében. Vádoljuk őket a legdrágább kincs a gyermek nevében, akitől elvették az apát, az anyát és az otthon melegét. Vádoljuk a legfőbb érték az ember nevében, akit egy tolvonással küldtek bitóra, vagy zártak börtönbe hosszú évekre. Vádoljuk a megalázott, megkínzott bajtársaim nevében. Vádoljuk a sortüzek áldozatai nevében. Vádoljuk, hogy kiölték az emberből a hitet, a reményt, a morált, egy egyszerű, tisztább élet reményét. Vádoljuk őket Mincenti bíborosért, az Istenhez hű papjaiért, akiket börtönbe zártak hitükért, mert erkölcsre, hazaszeretetre nevelték népünket. Vádolom, hogy kifosztották az országot, hogy a dolgos magyar nép munkájából elveiket megtagadva lettek vörös kapitalisták. Vádoljuk őket a magyar paraszt nevében, akiket megfosztottak földjeiktől, életterüktől, és így kiszolgáltatottá tették őket. Vádoljuk őket a történelmünk meghamisításáért. Vádolom a nyugdíjasok nevében, akiknek elrabolták a hosszú dolgos élet gyümölcsét, bizonytalanná téve biztos nyugdíjas éveiket.
vádolnak az élők, és vádolnak a meggyilkolt halottak. És vádoljuk őket, mert hitünkben megcsaltak, megloptak. Ezért megállapítom az áldozatok nevében, soha nem lesznek képesek arra, hogy magyar politikusként egy nemzet felemelkedése érdekében cselekedjenek. Itt teszem fel a kérdést. Milyen morál alapján ülnek egy magyar parlamentben még most is, és alkotnak törvényeket egy általuk tönkretett, kifosztott, megalázott nemzet számára? Éppen ezért a Szent Korona tana és a magyar nemzet nevében erkölcsi hullává nyilvánítom őket. Köszönöm szépen!